Itt vagyok! Merre? Itt lent! Jól vagy? Nem! Azt hiszem, eltört a bokám! Ne nyújj hozzá! Biztos, hogy eltört? Nem tudom. Ez a rossz bokám. Most mit csináljunk? Nem tudom. Miért jöttél utána? Hé! Te akartál mindenáron tovább menni. Ha annyira aggódtál, miért nem tiltakoztál? Megpróbáltam, de te olyan csökönyös vagy, nem hallgat senkire. Nézd, Tom, ez sehová sem vezet. Kössünk békét. És találjuk ki, hogy tudnánk kijutni innen. Oké, segíts. Gyere. Nem megy, nem tudok járni. Akkor majd viszlek. Nem tudsz vinni. Azért megpróbálhatom. Lehetetlen, nem tudsz kivinni innen. Inkább menj és hozz segítséget. És ha nem találok vissza? Már egyébként sem érnénk vissza sötétedés előtt. Megtartalak, te próbáld kitámasztani a lábad. Próbálom, de... Meg tudod csinálni. Nem megy. Mert nem is próbálod. Semmi értelme. Nélkülem kell visszamenned. Nem hagylak itt egyedül. Most hová mész? Szükségünk lesz egy kis tűzifára, nem? Ha már itt kell töltenünk az éjszakát. Miért? Mit vársz tőlem? Kapjam elő a mobilomat és hívjam föl Sheratont? Hát, ha van egy sziklamászójuk? Ez lenne a legkevesebb. Nehogy azt mondd, hogy ez miattam történt. Igyekezz. Mindjárt besötétedik, és a tűzrakáshoz néhány kő is kell. Most meg mit csinál? Tudom, mit csinálok, még egy bolond is tud tüzet rakni. Igen. És minél nagyobb a bolond, annál nagyobb a tűz. A harmada is bőven elég lett volna. És inkább ne használd azokat a kvarcköveket. Mert nem tetszik az alak? Mert felrobbannak. Felrobbannak? Igen, felrobbannak. Rendben. Kvarckő ugrott. Boldog vagy? Hihetetlen. Mi van? Túl nedves. Jó, szerinted mit kéne csinálnom? Hoztál hajszárítót? Hasíts félbe néhány fát, a közepe száraz lesz. Honnan tudsz te ennyi mindent? Gyerekkoromban sokat kempingeztem. Komolyan? Igen, komolyan. Még oklevelem is van róla. Még mindig fázom. Igen, kicsit. Mindkettőnknek jobb lenne, ha közelebb ülnénk egymáshoz. Kérlek. Hogy van a bokád? Elzsibbadt. Megmasszírozza? Azt mondtad, ez a rossz bokád. Mi történt? 12 éve csúnyán kificamítottam. Az olimpiára készültem. Egy hátraflikket csináltam a gerendán. És rossz helyre léptem. Bejutottál a csapatba? Nem. Kiestem a sérülés miatt. Akkoriban a második helyre soroltak. A másodikra? Igen. Az első helyen álltam, egészen a selejtezők előtti hónapig. Akkor jött egy lány a semmiből, és hirtelen csak a második lettem. Értem. Olyan
nagy volt a stressz, hogy mire elérkezett a selejtező. Amikor a gerendára kerültem, teljesen leblokkoltam. Ez volt a nagy lehetőség. Véget ért a karriered. Így is mondhatjuk. A gerenda volt az erősségem. Jól csináltam, de nem jutottam be a válogatottba. Ez nagyon jó. Jó reggelt. Jó reggelt. És most mit csináljunk? A legjobb, ha elmész segítségért. Nem bízol a navigációs képességeimben? Gond nélkül a táborba találsz. A kérdés, hogy ide-vissza találsz. Majd hagyok jelzéseket. Hé! Hé, itt vagyunk lent! Túl szűk a szakadék, nem látnak minket. Megpróbálhatnánk megint a kötéltrükköt. Nincs értelme, nem bírod a fájdalmat. De ma... ki fogom bírni. És ha nem bír el a kötél? Vállalom a kockázatot. Jöhetsz, tartalak. Lassan. Gyere. És most föl. Azaz. Jól vagy? Jól. Jó. Már majdnem fönt vagy. Jól van. Ez az. Rendben. Lépjünk ki. Nem bírsz addig cipelni, túl messze van. Bízd rám. Kényelmes? Eljárás az, hogy egy vont... Végszóra érkeztünk. Mi? Jól vagytok? Eltört a lábad. Nem Mi tudom. történt vele? Majd el. Persze. Még beszélgetünk? Te hős! A rajongóid? Igen. Hogy van a bokád? Csak egy pica. Néhány nap és túl leszek rajta. Ez jó hír. Csak szeretném megköszönni, hogy egész úton cipeltél. Akkor nem volt rá lehetőségem. Ne viccelj. Inkább nekem kell köszönetet mondanom. Ha rajtam múlik, halálra fagytunk volna odafenn. Akkor azt hiszem, most vittek vagyunk. Gondolom. Tom, jelentést kellett írnom Donnak. Jelentést? Hát Tom, már kerestem. Don, azt hiszem félreérti. Olvastam Jenny jelentését. Elmondani. Hát akkor igyekezz. Később találkozunk. Jenny. Köszönöm. Én köszönöm neked.